Ma felavatjuk hazánk legelső egész alakos Apponyi Albert szobrát. Volt nekünk egy országunk e földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, s magyar szív és ész tartott meg bizony, 1000 évnek félre. Könnye és verejtékes munkája adta meg szent jussunkat a drága hagyatékhoz. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig gondoljunk rá. A magyar nép, a magyar kultúra elkötelezett szolgálója is volt. Amikor mi itt szobrot emelünk neki, akkor ezt mondjuk, mi is hiszünk azokban az értékekben, amelyeket ő képvisel. A Duna-Kanyar Kulturális Alapítvány és Szob határváros önkormányzata nevében büszkén jelentem be, gróf Apponyi Albert a mai nap hazatért. Amikor egy közösség szobrot emel, nem csak a múlt egy jeles alakja előtt hajt fejet, hanem irántűt is állít jövőnek. A szobrok ugyanis üzenetet hordoznak a jelennek, és ahogy már elhangzott, hidat építenek a múlt és a jövő között. Itt tulajdonképpen Magyarországgal az történt, ami munka közben egy kővel történik. Ez az az állapot, amikor széthasítás előtt áll egy kő. Legyen áldott ez a műalkotás, és legyenek áldottak, akik ennek a szép szobornak a szellemiségéből erőt merítenek, tisztaságból, emberségből, magyarságból. Apponyi Albert hitt abban, hogy az ember felelős azért a közösségért, amelybe Isten állította. Nyugodjék hát a gondviselő egy örök igaz Isten áldása ezen a szobron, és nyugodjék a népen, amely érti még, hogy ez a szobor miről szól. És gróf Apponyi Albertre így tekintünk, arra az emberre, aki ember tudott lenni, mindig, minden körülményben, és példát ad nekünk.